Felhívjuk kedves nézőink figyelmét, hogy a következő műsorszámban a nyugalom megzavarására alkalmas tartalom is bemutatásra kerülhet. Van egy fiatal, boldog pár, akik izgatottan várták első kisfiúk érkezését. Aznap viszont, amikor eljött a 36. heti ultrahang ideje, a legrosszabb rémálmuk vált valóra. Benni már az anyamében is élet-halál harcot vívott, és azóta sem adta föl. Egy új mexikói kezelés végre reményt adhat a családnak, hogy a fiúk egyszer beszélni és járni fog. Ehhez azonban 17 millió forintra van szükség. Anyuka, ez a gyerek, ez nem, hogy ezt nem fogja kinőni, hanem sokkal jobban tennék, ha ezt most beadnánk egy intézetbe. Reggel még a Luizit leraktuk a mamánál, és mondtuk, hogy pár óra is jövünk, és aztán 2 hónap múlva jöttünk haza. Bogi és Gergő sosem felejtik el azt a napot, amikor boldogan indultak a 36. heti ultrahangra. Nem sejtették, hogy néhány óra múlva az egész életük megváltozik. Úgy indultunk oda reggel, hogy minden rendben van. Tehát egy teljesen zavartalan terhességből, teljesen jól voltam, nem semmi jele nem volt annak, hogy ő éppen nagyvérzést kapott előtte. Otthonszülésre készültek, de amikor az orvos meglátta az ultrahang felvételt, azonnal császármetszést kért. Elkezdődött a napokon áttartó harc a kisfiú életéért. 2880 grammal született, és 800 g víz volt a testén. De Benni túlélte és nem adta fel. Már az anyamében agyvérzést kapott, 3 hónappal később pedig Down-szindrómát diagnosztizáltak nála. Most 3,5 éves. Nem tudja használni a kezeit és a lábait, és a beszédközpontja is sérült. Úgy él a testében, hogy a síráson és 1-2 hangon kívül más jelzést nem ad a külvilágnak. Születése óta heti 4-5 alkalommal jár különböző fejlesztésekre, sem ő, sem a család nem adja fel. Szeret úszni, gyakorlatilag imád vízbe lenni, de ott tök könnyen el tud lazulni, szóval az esti fürdés az kb. Neki egy jutalom egyébként, mikor így beül, és akkor itt totál így elernyed. De csak meleg víz. Csak a meleg víz, Csak a meleg víz, igen. Benni egészséges nővére Luizi hatalmas támasz a szüleinek. A testvérek között különleges kötelék van, és miatta akkor is kimozdulnak, amikor már erejük végén járnak. Szeretnék, ha lányuk gyermekkora, már amennyire lehet, felhőtlen maradna, pedig náluk a séták sem zajlanak hétköznapian. Nagyon sokan így oda jönnek hozzánk, és mondják, hogy hogy lóg a feje a gyereknek, és hogy csináljunk már vele valamit, mert hogy ez így neki nem jó. Kívülről ilyen furának néz ki, hogy így ilyen nyekle-nyakla a gyerek a kezünkbe, de hát most ő ezt tudja csinálni. Találtam egy kísérleti kezelést Indiában. Ez lehet az egyetlen reményünk. Azonban most felcsillant a remény. Egy igaz történeten alapuló film rávilágított arra, hogy lehet gyógymód Benni problémájára. Igen, akár megtanulhat járni, akár megtanulhat kommunikálni. A mexikói kezelés teljes költsége 17 millió forint, amit október közepéig kell összegyűjtsön a család. De milyen módon képes segíteni ez a terápia? Ezeken a sérült agyterületeken felébreszt sejteket, és megkéri úgymond, hogy vegye át ezeknek a elhalt sejteknek a szerepeit, és kapcsolatokat alakítson ki az agy különböző területei között. És ezért van az, hogy ugye a sérült gyerekeknek elindulnak bizonyos funkciói, és jobban kezdenek el teljesíteni. A kvantummágneses citotron terápia jelenti az utolsó kapaszkodót a család számára. Évek óta szorgosan, de csendben küzdöttek kisfiúk fejlődéséért, azonban úgy érzik, eljött az a pont, ahol már segítséget kell kérniük. A történetükkel a nyilvánosság elé kell állniuk, még ha ez pokoli nehéz is nekik. Igazából az is csoda, hogy ő megszületett, és nem halt meg az anyaméhben, és az első 5 napban nem is tudták, hogy ő életbe fog-e maradni. Ő már rég feladhatta volna, de hogy ő nem adta föl, és hogy így megy előre és csinálja, és hogy akkor így mi se adhatjuk föl. Tehát ha van egy lehetőség, akkor, és most ezt kell csinálni hozzá, akkor ezt csináljuk hozzá. Bíznak abban, hogy az emberek meghallják segélykiáltásukat, és egy kis összefogással sikerül összegyűjteni a pénzt Benni kezelésére. Optimisták és mosolygósak, minden vágyuk, hogy kisfiúk egyszer majd megölelhesse őket. Sokszor így ránézünk egymással a Geribe, és akkor így most jól vagy? Most jól vagyok. Most boldogok vagyunk, és akkor most ennyi, és akkor megyünk tovább, és majd megküzdünk minden helyzettel, amikor azok jönnek. És hogy igazából így lehet
boldog életet élni így is. Még akkor is, ha ez nehéz.